A nagy teniszcsaták hátterében kevesebbre tekinthetünk be. Ritkán láthatjuk, hogy a világsztárok szereplését milyen komoly melegítés előzi meg. Erre azonban nem csak a profiknak, hanem minden versenyzőnek, még a kettelésből teniszezőknek is szükségük van. Kezdjük az energiatermelő folyamatok a keringés és légzés ritmusának fokozásával. Ezt lassú bemelegítő futással, illetve futás kombinációk végrehajtásával érhetjük el. Fontos a mozgatórendszer felkészítése, az izom-izületi hőmérséklet megfelelő mértékű növelése. A kívánt hatás a megfelelő izomcsoportok és izületek óvatos átmozgatásával, illetve nyújtásával érhető el. Az idegrendszer ráhangolása, a mozgáskoordináció a technikai bemelegítés során valósul meg. Az egyes ütésfajták fokozatos erősségű, mind pontosabban irányított gyakorlása teszi alkalmassá a teniszezőt a játék megkezdésére. A bemelegítés elmulasztása sérülésveszélyt jelenthet, illetve teljesítménycsökkenést eredményez. Tény, hogy játék közben a labdához futás és az ütés iránya rendre eltérő, sőt, olykor ellentétes irányú is lehet. Ezért a lábmunka a teniszezés egyik legfontosabb eleme. A futás és ütés irány ellentmondásos viszonya stratégiánk szerint az ütést megelőző utolsó 2 lépésben oldható fel. A labdához futás végén mozgásunkat az úgynevezett féklábbal kell lelassítani, és erről a lábról kell lendíteni az irányítólábon keresztül a megfelelő irányba. Így könnyebbé válik ütés közben a testsúly áthelyezése, kedvezőbb pozícióban fejezzük be az ütést, és gyorsabban reagálhatunk az ellenfél következő labdájára. A mozgás megállítása és az előrelendítés a fékező láb fokozottabb terhelését jelenti. Ezért a megfelelő izomcsoportok erősítése különösen fontos feladat. Sokan úgy gondolják, hogy az ütés ereje csak az ütő előrelendítésének gyorsaságától függ, pedig jelentősen befolyásolja a labda sebességét, hogy milyen mértékben tudjuk az ütés során felhasználni a testünk tömegéből származó energiát. Lényegesen kisebb erejű ütés származik a csak karból végrehajtott ütések során. Az ütés irányát a fékezőláb és az irányítóláb együttes pozíciója határozza meg. Zárt állásban a megütött labda iránya a fékezőlábat és az irányítólábat összekötő egyenes irányát közelíti. Napjaink felgyorsult játéka sokszor kényszerűen alakítja az ütés mozdulatát. Gyakran a lendület csupán a törzs elfordulásából, főként a csípő izomizületi feszültségéből származik. Ezt az ütést a lábak nyitott pozíciója kíséri. Ilyenkor a labda irányítását főként a kar és a csukló végzi. Egy ütés szerkezetének legfontosabb eleme a találati pont. Lényegében minden igyekezetünk a labda megközelítése, a helyes lábmunka, a rálendítés és irányítás is azt célozza, hogy optimális találati pontot sikerüljön kialakítani. Az alig felpattanó alacsony labdák esetén a térd jelentős behajlításával közelítjük a helyes találati pontot. Az erősen felpattanó magas labdát felnyúlva, esetenként felugorva ütjük meg.
Az ideális találati pont magunk előtt csípőmagasságban van. Stabilabbá válik az ütés iránya, ha a találati pontot találati szakasszá tudjuk alakítani. A fonák találati pontja mintegy válszélességgel van előrébb, mint a tenyeres találati pontja, ezért a fonákot korábban kell megütni. Függ a találati pont helyzete az ütőfogás módjától is. A találati pontot előbbre viszi, ezzel a játékot gyorsítja, ha minél nyitottabb ütőfogást alkalmazunk. A zárt ütőfogás a játékot lassítja. Az alapvonal környezetéből a labdát két alapütésfajtával üthetjük meg, tenyeressel, illetve fonákkal. Válszélességnyi terpeszállás, térdek enyhén behajlítva. Az ütő feje elől, fent. Bal kéz az ütő szívénél segít az ütőt könnyedén tartani. A javasolt ütőfogás a keleti tenyeres fogás. A tenyeres egyenesütés végrehajtása a váll elfordulásával kezdődik. Testsúly a jobb lábon. Az ütő kis alkarhúrok mentén megy hátra és le, és lendül előre és fel. Tehát a törzs gyorsan elfordul, a bal lábon keresztül lép a labdába, találati pont és kivezetés. Még egyszer megismételve, alapállás, ütőfogás, gyors elfordulás, jobb térd enyhén behajlítva, megütjük a labdát, és kivezetjük az ütőt, és alapállás. Javasolt ütőfogás a kontinentális, illetve keleti fonákfogás. A fonák egyenesütés végrehajtása a váll elfordulásával kezdődik. Testsúly a bal lábon, az ütő kis alkarhúrok mentén megy hátra és le, lendül előre és fel. Tehát a törzs gyorsan elfordul, a jobb lábon keresztül lép a labdába, találati pont és kivezetés. Még egyszer megismételve, alapállás, ütőfogás, gyors elfordulás, baltérd enyhén behajlítva, és megütjük a labdát. A tekintet egy pillanatra a találati ponton marad. A bal kéz hátralendítésével stabilizáljuk a törzset. Kivezetjük az ütőt elől fönt, és alapállás. A tenyeres keresztütésnél a törzs az ütés irányába fordul el, az irányító láb a keresztütés irányába zár, és megütjük a labdát. A fonák keresztütésnél a jobb láb zár a keresztirányba, és megütjük a labdát. A javasolt ütőfogás a kontinentális ütőfogás. A törzselfordulást követően az ütő feje hátra és fel emelkedik, körülbelül fejmagasságba, majd lendül le és előre, pontosan az ütés irányába.